A Blendamed Oral-B szájhigiéniai oktatóprogramja üdvözli Önt! A program célja, hogy fontos információkat nyújtson Önnek a megfelelő szájhigiéne elérése érdekében. A program keretében megtekinthet videókat a fogszúvasodásról, a fognyaki érzékenységről, az ímbetegségekről, a rossz lehelletről, a fogmosás és fogselyem használat helyes módjáról, valamint a fogszabályzásról. Mivel az egyes szájhigiéniai problémák összefüggnek egymással, ezért célszerű az összes témakörön végig menni. Továbbra is a fogszúvasodás az egyik legelterjedtebb krónikus egészségügyi probléma világszerte, mind a gyermekek, mind pedig a felnőttek körében, annak ellenére, hogy egy hatékonyan megelőzhető problémáról van szó. Fogszúvasodás akkor következik be, amikor savhatás miatt károsodik a fogakat borító kemény zománcfelszín. Ezeket a savakat a fogakhoz tapadó ragadós bakteriális massza termeli, melyet foglepedéknek vagy biofilmnek nevezünk. A bakteriális plakk vagy biofilm olyan baktériumokat tartalmaz, melyek főleg cukortartalmú ételekből táplálkoznak. Ezek a baktériumok az általuk felvett cukorból savat termelnek, mely megtámadja a fogfelszínt. Idővel ez a savhatás lyukképződéshez, vagyis fogszúvasodáshoz vezethet. Ilyenkor a fogorvos betömi a lyukas fogat, hogy megállítsa a fogszúvasodás terjedését. A kezeletlen fogszúvasodás az egész fog károsodását okozhatja. A fogszúvasodás azonban nem egyik pillanatról a másikba megy végbe. Ez annak köszönhető, hogy a szájban több folyamat növeli a fogzománc ellenálló képességét, valamint véd a fogszúvasodás ellen. Az egyik ilyen tényező a nyál. A nyálban lévő ásványi anyagok elősegítik a fogzománc keménységének fokozását. Ilyen például az ásványvizekben és a fogkrémekben gyakran megtalálható fluorid, ami szintén hozzájárul a fogak védelméhez. Hogyan lehet tehát megakadályozni a fogszúvasodást? Először is ne együnk cukorban gazdag ételeket, és ne nassoljunk édességeket az étkezések között. Így módon megakadályozható az, hogy a bakteriális biofilm savat termeljen, és csökkenthető a fogszúvasodás kialakulásának veszélye. Ha a gyógyszeres kezelés alatt áll, igyon sok vizet, mivel bizonyos gyógyszerek csökkentik a nyáltermelést. Mosson fogat naponta kétszer, 2-2 percen keresztül, és használjon fluoridos fogkrémet. A fluorid erősebbé és keményebbé teszi a fogak felületét. A fogmosás hatékonyságának megőrzése érdekében 3 havonta cserélje le fogkeféjét. Végül évente 2-szer menjen el fogorvosi ellenőrzésre és tisztításra. A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál a fogszúvasodás megelőzésére. Blendamed Pro Expert All-in-One 1450 ppm fluoriddal segít megóvni a fogakat a fogszúvasodással szemben. Oral-B Pro Expert Complete Heat 16 fokban döntött criss-cross sörtéjével hatékonyan segít eltávolítani a bakteriális foglepedéket. A fogak túlérzékenysége hideg vagy meleg ételek vagy italok fogyasztása esetén jelentkező fájdalmat jelent. Ez a fájdalom akkor is jelentkezhet, ha hideg levegőt lélegzünk be. Túlérzékenységet okoz az íny-visszahúzódás is a fognyak szabaddá válása miatt. Íny-visszahúzódást okozhat a kemény sörtéjű fogkefe, a túlzott erővel végzett fogmosás, valamint a rendszeres fogtisztítás és fogsejmezés hiánya. Íny-visszahúzódás esetén a foggyökér részben szabaddá válik, ez okozza az úgynevezett fognyaki érzékenységet. A fogak szerkezete olyan folyadékkal teli csatornácskákat tartalmaz, melyek a fog belseje felől a fog felszín felé vezetnek. Hideg vagy meleg hatására a csatornácskákban lévő folyadék áramlása a fog belsejében elhelyezkedő idegek ingerlésével fájdalomérzést vált ki. A fogak kemény külső rétegének, az úgynevezett fogzománcnak a kopása vagy eróziója is érzékenységet okozhat. Savas ételek, szénsavas üdítők és a gyümölcslevek gyakori fogyasztása is elősegíti a zománc erózióját. Átmeneti érzékenység fogorvosi kezelések után is előfordulhat. Ez a fajta érzékenység rendszerint röviddel a kezelés után elmúlik. A fogak túlérzékenysége időnként felerősödő, időnként elmúló, vagyis változó jellegű probléma. A tünetek elhanyagolása azonban idővel egyéb problémákat is előidézhet a szájban. Szedjük meg a túlérzékenységet.
Először is mosson naponta 2-szer fogat, és használjon fogselymet, hogy megelőzze az íny visszahúzódást. A fogmosás során ügyeljen rá, hogy minden fogfelszínt, így a fogak közötti területeket és az íny szélt is tisztítsa meg. Másodszor puha sörtéjű fogkefével finoman mosson fogat, így megelőzheti az íny visszahúzódását és a fogzománc túlzott kopását is. Végül ügyeljen rá, hogy ne fogyasszon túl sok savas ételt és italt. A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál a fogérzékenység megelőzésére. Blendamed Pro Expert Sensitive az érzékeny fogak által okozott fájdalom elkerülésére. Oral-B Pro Expert Delicate Enamel Care különlegesen puha, lekerekített végű sörtékkel, mely finoman tisztítja az ínyt és a fogzománcot. Vörös és duzzadt az ínnye. Szokott vérezni fogmosás után. Akkor lehetséges, hogy ínybetegségben szenved, mely rendkívül gyakran előforduló egészségügyi probléma. Az íny lágy szövetekből áll. Az íny körülveszi a fog koronája alatt az úgynevezett fognyakat, és beborítja a fogak gyökerét is. Az íny ápolása épp úgy fontos, mint a fogaké. Az íny bakteriális fertőzése miatt ínygyulladás vagy gingivitis alakul ki. Ezt a bakteriális biohártya okozza, ami egy ragadós, baktériumokból álló, a fogakon és az ínyen felgyülemlő réteg. A bakteriális foglepedék vagy biofilm baktériumai a savak mellett toxinokat is termelnek, melyek az ínydúzzanatot, gyulladást és vérzést okoznak. Az ínygyulladás idővel az íny visszahúzódását eredményezheti. Az ínytapadás megszűnése úgynevezett ínytasakok képződéséhez vezet. Az ínytasakokban megtelepedő és szaporodó baktériumok tovább mélyítik a fogak és az íny között lévő tasakokat, ezáltal az íny egyre jobban elválik a fogfelszíntől. Ez a folyamat végül a fogakat rögzítő fogmedercsont pusztulásához, a fog elvesztéséhez vezethet. Hogyan lehet küzdeni az ínybetegségekkel szemben? A válasz egyszerű: fogmosással. Mossuk meg a fogunkat és az ínyünket naponta 2-szer, és használjunk fogsejmet is. A fogmosást 2 percig végezzük, és figyeljünk oda a hátsó fogakra is, mert ezeket nehezebb elérni, így nagyobb az esélye, hogy ott felgyülemlik a bakteriális biofilm. Ínyvérzés esetén ne álljunk le a fogmosással és a fogsejem használattal, inkább használjunk puha sörtéjű fogkefét, mellyel kíméletesen tudunk fogat mosni. A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál az ínybetegségek megelőzésére. Blendamed Pro Expert Gum Protection segít az íny problémák megelőzésében. Különlegesen puha sörtéinek köszönhetően kíméletes a fogzománchoz és a fogínyhez. Oral-B Essential Floss finom szálakkal a fogak közötti területek tisztítására. A rossz lehellet súlyos hatással lehet az ember társadalmi életére. A rossz lehellet ugyanis távol tart másokat. Ez önbizalom és önértékelés vesztéshez vezethet. A rossz lehellet olyan orvosi problémák jele lehet, amik kezelésre szorulnak. A rossz lehellet elsődleges forrásai olyan kénhidrogén termelő baktériumok, melyek főleg a nyelvháton és a torokban találhatók. Időnként ezek a baktériumok fokozottan bontják a fehérjéket, melynek során kellemetlen szagú kénhidrogén szabadul fel a nyelv hátsó részén és a toroknál. A rossz lehelletet gyakran a szájhigiéne hiánya okozza, ezen kívül a kezeletlen fogágybetegség, valamint az ínygyulladás fertőzés. A rossz lehellet létrejöttében a dohányzás, valamint az orrmelléküregek és az arcüreg fertőzései is szerepet játszanak. A gyógyszerek, az alkohol, a stressz vagy a betegségek okozta szájszárazság szintén rossz lehelletet eredményezhet. Hogyan lehet leküzdeni a rossz lehelletet? Először is, ha gyógyszeres kezelés alatt áll, igyon sok vizet, mivel bizonyos gyógyszerek csökkentik a nyáltermelést. Másodszor, mosson naponta 2-szer fogat, 2-2 percen keresztül, és használjon fluoridos fogkrémet. A fogmosás hatékonyságának megőrzése érdekében 3 havonta cserélje le fogkeféjét. Használjon antibakteriális szájvizet, és ne felejts el megmosni a nyelvét is.
A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál a rossz lehellet megelőzésére. Blendamed Pro Expert Gum Protection segít a rossz lehellet kialakulásáért felelős baktériumok leküzdésében. Oral-B Pro Expert Complete Heat 16 fokban döntött criss-cross kefével és nyelvtisztítóval a baktériumok hatékony eltávolításáért. Oral-B Essential Floss finom szálakkal a fogak közötti területek tisztítására. A szájápolás legeredményesebb módja, ha naponta 2x2 percen keresztül fogat mos és fogsejmet használ. Az egészséges szájtitka a helyes fogmosásban és fogselyem használatban rejlik. Helyezze a fogkefét 45 fokos szögben az ínyszélhez. Egyszerre 2-3 fogat mosson, az ínyszél felül haladjon a fogak koronájának irányába. Tartsa a fogkefét függőlegesen a felső és alsó metszőfogak hátsó részének megtisztításához. A fogkefe fejét finoman le és felfelé mozgatva végezze el a fogtisztítást. Tekerje a középső ujjai közé a fogsejmet. Hüvelyk és mutatóujja segítségével vezesse be a fogsejmet a fogai közé. C betűt formáló irányban mozgatva tisztítsa meg a fogak oldalát. Így módon megtisztíthatja az íny és a fogak közötti területeket. A fogsejem használat közben ellenőrizze a műveletet a tükörben. Az egészséges ínynek feszesnek és rózsaszínűnek kell lennie. Ha az ínye vörös, duzzadt és vérzik, forduljon fogorvoshoz. Ínyvérzés esetén se hagyja abba a fogsejem használatot. A fogsejem használata javítja az íny állapotát és segíthet az ínyvérzés megszüntetésére. A maximális hatékonyság elérése érdekében vegye figyelembe az alábbi tanácsokat. Naponta legalább 2-szer mosson fogat, alkalmanként 2-2 percen keresztül, használjon fluoridos fogkrémet. Ügyeljen a hátsó fogakra, itt több bakteriális biofilm szaporodhat el. Használjon puha sörtéjű fogkefét. Finom mozdulatokkal mosson fogat, hogy elkerülje az íny és a fogak megsértését. 3 havonta cserélje ki a fogkeféjét. Az elhasználódott fogkefék kevésbé hatékonyan tisztítanak. Mossa meg nyelvét a friss lehellet biztosítása érdekében. A nyelv megtisztításához használjon fogkefét vagy nyelvtisztítót. A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál szájhigiéniai céljai elérésére. Oral-B Pro Expert Complete Heat 16 fokos szögben elhelyezett criss-cross sörtékkel, puha ínystimulátorral és nyelvtisztítóval. Oral-B Essential Floss finom szálakkal a fogak közötti területek tisztítására. Fogszabályzó kezeléssel rendbe hozhatók a szabálytalan fogak, valamint a különböző harapási rendellenességek is. A fogszabályzás rendkívül elterjedt fogászati kezelési módszer. Az esztétikai előnyökön kívül a fogak torlódásának megszüntetése lehetővé teszi a megfelelő tisztítást, ezáltal csökkenti a fogszuvasodás és éngyulladás kialakulásának esélyeit is. Fogszabályzóval szíjelebb húzhatók az egymáshoz közeleső fogak, és összébb húzhatók az egymástól távolesők. Röntgenfelvétel és egyéb vizsgáló módszerek segítségével a fogorvos eldönti, hogy szükség van-e fogszabályzásra. A fogszabályzást 10-14 éves korban célszerű elkezdeni. Ebben az életkorban ugyanis a gyermek feje és szája még növésben van, így könnyebb rendbe tenni a fogakat is. A fogszabályzó azonban nem életkorhoz kötött, sőt egyre több felnőtt dönt a fogszabályzó használata mellett. Miért különösen fontos, hogy a fogszabályzás során gondoskodjunk a megfelelő szájhigiéniáról? A fogszabályzó készülékeken számos apró rés található, ahol az ételmaradékok és a bakteriális foglepedék is felszaporodik. Mindez a fogak elszíneződéséhez, fehér foltok kialakulásához, fogszubasodáshoz vagy ínygyulladáshoz vezet. Ezért is fontos, hogy lehetőleg minden étkezés után mossunk fogat és fogsejmezzünk. Hogy a fogak és az íny milyen állapotban lesznek a fogszabályozás után, nagy mértékben függ a szájhigiéne eredményességétől is. Hogyan lehet gondoskodni a megfelelő szájhigiéniáról fogszabályzó használata esetén? Használjon speciális fogszabályzókhoz tervezett eszközöket, például speciális fogsejmet, interdentális fogkefét vagy kifejezetten fogszabályzókhoz ajánlott elektromos fogkefét.
Használjon fluoridos fogkrémet és fogsejmet minden étkezés után. Használjon antibakteriális szájvizet. A Blendamed és az Oral-B számos különböző szájhigiéniai terméket kínál a fogszabályzó hatékony tisztántartásához. Oral-B Triumph elektromos fogkefe, ortó és power tip fejjel a fogak hatékony tisztításához fogszabályzó használata esetén is. Oral-B Superfloss. Ideális fogsejem fogszabályzónál, hidak és nagyobb fogak közötti rések esetén is.